Na hát sziasztok ismételten! Ebben a videóban egy elég érdekes játékkal foglalkozom. Egyik videósomnál láttam és nekem is megtetszett, de lehet, hogy síkhülye leszek hozzá. Csináltam egy csomó videót és megint szar volt, nem megyek most ebbe bele, majd ha megcsinálom azt a videót, ami el lett basz, majd akkor belemegyek. Na szóval, Hand of Fate. Nézzük. Megtetszett, mert ez is van magyarosítás hozzá. Végse utazás. Come, sit. You have passed the 13 gates. And you come to my table to play the game of life and death. És hol a felirat? Your stake is wagered. I refuse none who come here. Yet I say... Elég érdekesen mozog a szája a csámnak, köszönöm, valami hiba van. Back so soon. Ja, tudtam, hogy nem habozom sokáig. Ez valami mágus? Vagy mi a tököm? Repked a kártya. Jó. Ám legyen, a játék elkezdődik. One lives egy valaki jött, a másik meghal. Lássuk, milyen fából faragta. Ez eddig oké, csak meg akarom nézni, hogy beállítás. Köszönöm, zenét nem kérünk. Ez mi? Szinkron. Feliratok be. Magyar. Törlés. Készítő. Vissza. Jó. Csak átfutottam gyorsan, na lássuk. Fogalmam sincs, mit kell csinálni, úgyhogy bocs, ha bénázok. Csak tetszett, hogy a Hörbi játszott vele. Hamu Bubi. Itt van a csapatom első tagja, Hamu Bubi. 12-nek kell elpusztulnia, ha engem akarsz, mit tudom én, legyőzni. A bandavezér erősebb és gyorsabb bármelyik banditánál, akivel eddig találkoztál, képes feldühödni, ezáltal pedig erős, kivéthetetlen támadásokat hajthat végre, követőit emellett arra ösztönzi, hogy találatainkkal aranyat lopjanak el tőled. Egy ősi tamló rabjainál az örökké mozgó homokdűnék között él a sivatagi banditák rejtélyes vezetője. Hírt arról, hogy félelemben tartja a fűszert szállító karavánokat, akik a területére tévednek, és királyként uralkodik a Kies vidéken. Hát ez egy nagy köcsög akkor, nem? Na lássuk. Az igen, kiosztja. Újjának a kártyák rájukra már is kezdhetjük. Ezt mindig megtekintheted a kártya. Úristen, hogy nézek ki. Fú, ez nagyon lett. Rozsdás felszán. Harc közben nyomd a bal gombot a támadáshoz. Jó, hát ez... És hogy jövök ki ebből? Fegyverek. Feltár, vissza. Azt mondja, választ ki a következő kártyát. És ez hogy? Itt van két kártya. Jó, legyen az. Nem. A leány. Szépséges menet, hogy találkozó élenken fog álmédben élni. A leány. Egy nap egy árnyékos erdőben egy elföldje hozzászól, a sors megáll, hogy köszöntsön téged. A nevem Meret, erdei népektől. Az én fajtám régóta segíti már ennek a világnak a lakóit. Miféle ajándékot szeretnél tőlem? Ajándékot. Fúj, de furcsa ez a betűtikos. Hosszabb életet kérsz, élelmet kérsz, aranyat kérsz. Élelmet. Ahogy kívánod, Meret morog, és meglengeti a kezét, a bőröd fényezni kezd. Az osztó húz neked egy max életerő előnykártyát. Fú, azon gyerekek, én ez nagyon hülye leszek.
Igen, húzott 5-öt, 6-ot, 7-et, 8, 9, 10, húz. Gyógyfőzze. Egy kis plusz életerő. De mindössze... Nem tudtam olvasni. Kaptam 10 életerőt. Aha. Számos mágos fegyver rendelkezik hatalmas erővel, amely megfordíthatja a harcok kimenetelét, de csupán akkor, ha használója nem felejti el igénybe venni, ég veled halandó. Jó, akkor ez valami segítő emberke volt, válasz ki a következő kártyára. Eltorzult kanyon, az első pillanat, a villanó fegyver. Ezen semmi sem fogható hozzá. Na most box lesz? Egy fegyver csillan meg a napfényben, ami kanyon alján egy csontváz mellett fekszik. A kanyon falait vastagon indák szövik be, ami tökéletes a mászáshoz. Lemászod, hogy megszerezd a fegyvert, békén hagyod. Hát persze, hogy lemászok. Choose from these options. Bazd meg. Siker, jó van. Nagyon óvatosan sikerül lejutnod a kanyon aljába. Jó. Húzol egy kártyát. De melyikba? Fejsze. Harc közben nyomog a balagér gombot a fejszéd meglendítéséhez. Sebzés, felszerelve. Harc közben nyomog a balagér gombot a támadáshoz, jó. A moment to savor. That will make me much more effective. Lemaradtam róla. Válasz a következő. De most honnan kell választanom? Sosem voltam előző, hogy a láncszat hívetesse. Most kivételt teszek. Lionel ez ki? Miközben estebédet fogyasztod, a helyi forradalom furcsa öregemben foglal mellettet helyet. Elég fájdalmasan kopogtatja meg a válladat a fabotjával, hogy felkeltse a figyelmedet, majd felfigyelsz rá, hogy egy goblin, aki rosszul álcázza magát egy emberként. A láncos arcával némi őrülettel vegyítve rád vigyorog. A nevem Lionel, ha nekem adod, amire szükségem van, kölyök, megidézem a szíved vágyát ezzel a varázslatos pálcával, amit saját magam alkottam. Néhány pillanatig megállíthatatlanul vihog, majd lenyugszik és türelmesen várja a válaszodat. Odaadod a kenyeret a tányérról, 20 aranyat adsz neki, megkérdezed, hogy mire van szüksége, nem figyelsz a goblinra. Nem ez, amelyik a Herbinél ellopta a kenyerét? Komolyan megfontolja, hogy elvegye a kenyeret, majd a zsebébe csúsztatja, és elégedettnek tűnik. -1. Minden egyes lépés életet fogyaszt, de közben gyógyítés. Fejen elője botyá a földre koppan, és egy pajzs jelenik meg a lábánál, tessék, öcskös. Ezután széles vigyorral felfelé törött és megsárgult fogait. Az arcod a fiamére emlékeztet, korábban nem találkoztunk még, ugye? Pajzs, jó, húval lehet védekezni, oké, tudom, hárítás. You can now reflect your opponent's ranged attacks using your shield. Make good use of this skill if you wish to survive. Felkap egy savanyított hagymát a tányérról és kirohan a fogadó ajtaján. Ja, mondom. Lépcső. Ismét lefelé. Központ nyomával. Jó. Felfedezted a kiártat erre a területről, használod a lépcsőt, visszafordulsz. Használom a lépcsőt. A kalandod következő szintjére lépsz. Erre vártam, végre némi rátermettség elég mutatod a játékban. Hát arra nem látom erre áll, de ilyenkor mindig csak a következőt látom, hogy látom. Bolt. Pardon. Hát ezek tök az alapok.
Az általános boltok széles választéket tárgyaknak és gyógyítási szolgáltatást biztosítanak, de az áraik a szokásosnál némileg magasabbak. Megközelíted a boltot. Minek? Még semmi nem történt. Elhaladok mellettek, nem érdekel engem. Megtámadtak. Na, mit gondoltam, hogy fog történni egy támadás nevű kártyával? Jó, és kik ezek? Csupán némi zörgés jelzi mögötted, hogy életed hatalmas veszélyben van. Hamu. Két hamu. Akkor két ember? De sokáig gondolkozom. Jó, vasd a mozgás, hú a hárítás, kábítás a jobb gomb, space az kitérő ugrás. Aha. If. Hát ez eddig nem egy nagy cucc volt. Kész, ennyi volt. A jobb gombbal is ezzel kitér. Odalapakodsz és megölöd őket. Meg hát. Senkit nem vagyunk életből kiártani próbált. Hi! Lehetőséget ide a helyzet, földre kerülsz, amikor magadhoz térsz, egyedül találod magad a halottakkal. Ezt most elbuktam. Nem lett le sokat. Zélmet fogytál, van képes, hogy valami fasz tudja, egy széles ösvény. Hirtelen egy fasz zuhan az utadba, megakadályozva a továbbjutást. Az osztó húz neked egy szörnykártyát. De jó. 3 hamu. Megtámadod a gyáva bandát, amiért fenyegetni merészeltek, oda az összes aranyat, de hogy adom oda. Jó. Harci kiáltás haladsz, és felemeld a fegyvered. A harc kezdődik. Nem tudom, itt eléggé beakad. Remélem, hogy másik felvétel, ez egy horrori FPS volt. Az volt a gond, hogy így megakadt a felvételek közben, és ilyen egy órás felvételből csinált ilyen 20 videót. Hát és utána még szinkronizálni a hangot, minden inkább letöröltem. Annyira nem is volt nagy játék. Ezt nem is tudom, hogy mik ezek a kártyák amúgy. Hoppá. Elbasztuk. Elég érdekes, pedig elég elnagy volt a grafika is, azokkal a baltákkal. Megtudod a holteseket a zsákmány után. Dosztó húz neked 3 előnykártyát. Vegyülettel. I'm sure you are grateful for that. Pajzs. Jó. Really? Tényleg biztosan ezt akartad csinálni? 105 ételt. Jó. Jó szerencsére, 115 aranyat. Sok kártya. Érdekes játék. Hamu bubi. A badit... A good man driven to madness by a war that took all from him, wife and child, kith and kin. From such dark and brittle iron I forged my tools. Now we see your metal. A bandavezér erősebb és gyorsabb bármelyik banditánál, akivel eddig találkoztál, képes feldühödni, ezáltal pedig erős. Hát ez ugyanaz a kártya.
This token will unlock more Ez a cards zseton if you további defeat this kártyákat old encounter. fel. Érdekes volt, ezt most nem vágom. Négy ellenség. Hát, hogy leverne. Bubi. Ja, hogy azt kell levernem. Aha, most már értem. Some enemy attacks cannot be blocked or countered. Get out of the way or stop them with your own counter attack. Aha. És ezt nem is lehet kivédeni se bazdmeg. Hoppa. Én is ezt a pirosakkal nem is tudom védeni se. Hát itt hamar meg fognak ölni. Még azt az egyet kéne megenni. Aha, jó. Legalább az is meghalt? Nem, talán meg? Nem, feláll. Jó van nyelvet akkor. A zöldet védeni, hát a pirosat nem. Hagyjunk neki. Úgy pedig magától védett. Nem, az meg egy hajszál élet. Kész is vagyok. Az meg már nincs is életem, hallod. És akkor nem lehet csinálni semmit. A zöldet pedig elvileg lehet védeni. Köcsög. Épp hogy. Miért pont egy ilyen jomurcsákkal vagyunk, az van? Down into the worms with him. Perhaps there is a place for him in the grave, poor soul. One champion has been sent to the cabinet. Yet we are only at the start of our road. You will face 11 more opponents who will test your strength, your memories, and your resolve. Few fall at the first hurdle, none reach the last. We have wagered, and you have won. You may claim your rewards, yet I will also claim mine. As you improve, so do I. Érdekes. Balance must be retained. Érdekes játék, meg kell, hogy mondjam. Banda, Bubim legyőzésért a következő új kártyákat kapod. Csontbubi, a halott király csarnoka, helyi lakos, ördögi választás, folyó és az őrök kapitány. Ja, hát ezeket úgy látszik, hogy itt akkor... Közepes páncél, kényszerű lépése, állhatatosság lehellete, közepes páncél, zsoldos szerződés, a bűn, a düh lánca. Nagyon gáz ez a betűtípus. Bandita, volume, legyőzésén új, bandita támadás, goblinok, csapdák labirintusa. Shall we deal again? Aha. Most újra akar osztani. Hú, hát nem is tudom. Ez most 18 percnél járok, na jó, még egybe belemegyek. Vagy nem menjek bele? Folytassam innen? Ah, good. Now you understand the basics. We can begin in earnest. Történetból, ez csak a tutorial volt akkor. Our decks are reset. Végtelen Welcome volt. to the cabinet, home of the members of my court. Csomó felirat nincs is kiírva egyébként, pedig van nyomva a feliratozás. Jó, én most akkor ezzel nem variálok tovább, én megnéztem az alapokat. Ez nem biztos, hogy olyan nagy gameplayes játék lehet. Ez kell a következő ellenfelem, és itt bárkit ki lehet. A quick glimpse at things to come. Akasztott ember, az árnyak kihívása. Válaszol a következő ellenfel. Koponya király. Hát akkor ez lehet, gondolom. Aha.
csontbúj. De miért bubinak van hívva? Time for you to face my undead Pakli army. építő, játékindítás. A pakliai túl kevés kártyát tartalmaznak a folytatáshoz, adj hozzá néhányan. És hogy? Jó. Szeretnéd az ajánlott felszólést és események paklit használni? Igen. Hát tököm, nem is értek hozzá, nem úgy még itt tüzeljek. Jó. Jó, most mire mentem? Ó, jaj, ne bassz! Jó, hát azt se értem, hogy mi van, érted? Események. Júj, várjál már, véletlen volt. Na jó, inkább visszalépek, bazd meg. Vissza. Igen, ajánlott, igen, folytatás. Igen. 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 Hú, az nem, amikor befejezem a játékot. Kártyáimat a pakliához. Most lenne az érdekes kis főszer nélkül, igaza van. Az osztás érdekes. Play for life and death. Prepare yourself. Hát választjuk a következő kártyát, csak sorba tudok haladni, nem? Arra nem, amin van a szobor, csittok mindegy. A Lion a lore már megint. Kezdem azt mondja, hogy ezért nem nyomok fel a kártyával. Mert könnyen akarsz macshoz jutni. Fogalmam sincs, miről beszélsz, de biztos igazad van. Miközben estebélet fogyasztod, de a helyi fogalom furcsa örömmel foglalom álltett helyet. Elég fájdalmasan kopogtatja meg a vállalat a botjával, hogy felkeltse a figyelmedet, majd felfigyelsz rá, hogy ez egy goblinak rossz, ez ugyanaz a szöveg. A ráncos arcával névre előtte lejön el ha nekem adod szükség. Jó. Megint a kenyeret? Most mit adjak neki? Megint adjuk a kenyeret. Komolyan megfontolja, hogy zsebébe csúsztatja, elégedetnek tűnik. Igen, megint valamit levettél le, tehát. Nem, ugyanaz a duma. De minthogyha levett volna 10 életet. Jó, igen, elszalad, jó, további. Most nem ugyanazt játszom, eltorzult kanyog. It lives in every game. That initial moment where things begin. I have worked on these cards all my days, and the canyon has been there from the outset. Hát ez... Főleg csinálom a napfényben, akkor olyan nagyon csontozás. De ugyanaz, most ugyanazt játszom tovább. Sikerült, jó. Hát inkább felveszem a fegyvert. Kényszerű lépések. Ha ezzel a tulajdonsággal rendelkező felszerelési tárgyak félelmet ültetnek az élőhalottak rideg szívébe, nagyobb sebzést szenvednek el, és efféle szenterekék közelében nem támaszthatók fel. Jó duma. Bazzeg, ez nagyon komoly játék, elég beleásos történet. Jó, mindegy, itt úgyis még csak az elején vagyok. Rozsdás fejszem felszerelve, új. Azt mondja, szeretnéd felszerelni a kényszerülő? Igen. Egyértelmű. Akkor tovább. És most ez mi? Az őrök kapitánya. És úgy gondoltam, hogy jobb elkerülni mások problémáját. Látom, te nem aggódsz ilyesmi miatt. Fogalmam sincs. Ránézzetem, hogy ő ez a... Jó, akkor box lesz, igaz? 4 koponya, rohagy meg. Idegen kiállt, miközben a fegyverét dobja neked, fogd a buzogányát és pusztítsd el ezeket a szörnyetegeket. Ajjaj. Buzogány. It's a lump of iron on a stick. Igen. Not terribly subtle. És most jön a harc. Fú, srácok, ez, nem tudom,
Nem nagyon értek még sok minden, de nem rossz egyébként. Mondjuk ezt a hosszadalmas töltési időt nem értem. Igazából. Húzogány, meg a... Jó, izék, aha. Köszönöm szépen, viszontlátásra. Idejük sincs támadni, valami. Csat! Egy kis melkas csont, vagy szegcsont vakargatás meg volt. Hát ezeket tök könnyű volt szétcsapkodni. Az őrök kapitánya. Szép munka volt, a buzogány megtöltött, kaberével maradt még elég. Hangja miatt szép lassan felegyenesedik. Előhalottakról érkeznek jelentősebb mostanában királyság van, igen, jó. Szabványdumák vannak benne, megáll, hogy személyre vegye a csontszilánkokat. Többen voltak, mint amire számítottam, valamiféle új szörnyűség bizonyára errefelé ütött tanyát és magával rángatta a kegyenceit is. Vissza kell térnem a fővárosba, jelenteni a hercegnek, vigyázz magadra, barátom, sokkal több van készülőben, mint pár csontvált. Ennek a kártyának mostantól tiéd a zsetonja. Jó. Oké, és most, igen. A leány megint csak. Given how rarely one encounters the folk, you are fortunate indeed to meet szerencsésnek érzheted magad, hogy ismét összefutottál merettel, hogy csupán körbe szaladgálunk, és ugyanazt az emléket látogatjuk folyamatosan. Hát igen. Ura. Egy nap egy árnyékos erdőben egy elföldje hoz összes most magát, hogy köszöntsön téged. A nevem mellett az erdei igaz, ugyanaz a duma, hosszabb életet akarok, azt a húz neked, mogszétedő, ahogy kívánod, igen, segített felszedni a fél paklit, 105 élet előtt, hát ez nem sok. Az előbb már 110 volt, csak levertek, akkor úgy látszik, hogy ezt bukod is. Jó, tovább megyünk. Megint lépcső, indulj befelé, ha mehetsz. Használd a lépcsőt, hát egyértelmű. Igen. Sokan elérték ezt a pontot, még több tovább is jutottak, fogalmam sincs, hogy te képes leszel őket elhagyni. Jó, ne domálja annyit. Goblinok. A tömzsi nyájas goblinok tudják, hogy erővel vagy félelemmel nem élhetnek túl. Sokkal alattomosabb módszerek ezt folyamodnak, akkor lopnak tőled, amikor alszol. Mágikus átjárók segítségével menekülnek el. A föld guberálói a történeteket mesélnek rejtett pincékről, ahol ezek a goblinok rabolt kincseket tárolják. Átjárókat sötét mágia alkotja, amit csak hozzájuk barátságos. Ami csak hozzájuk. Ezt meg is tiéd a zseton. Jó. Arra ébredsz, hogy goblinok túrják át a holmegy. Jó, hát szét lesznek csapva a goblinok. Ha! De jó megy. Most megint harcol. Érdekes egy játék, így. Ó, sokkal jobban meg vannak csinálva. Goblinocskák. Ó, és kis batyúval. És ezeket kerget nem kell. Mondtam, ez egy ennyi. Gyecsébe fut a fickó, az érdekes. Szétcsapom a száját. Ennyi volt. Hát ez nem volt egy nagy túl gyerekek, ezek csak rohangáltak.
Utána azt mondta, hogy a goblin beszélt, folytatod az utad alatt, ennek a kártyának mostantól tiéd a zsatonja. Köszönjük szépen. Tiszta ilyen süti hang az, mint a nagymama szedik ki a savanyú cukrot a kis izéből. Na nézzük. Csapdák, labirintus. Jaj, nem már. Nézzük. Igen, belépsz, hogy ne lépnék. Hát most nem lépek, visszamegyek és megmasszírozom a goblin hátát voltva. Na lássuk. Now we begin to raise the stakes. The arena itself will fight against you. Jó. Aha, ott van. Bazd meg, ilyen a nézet. Ez gáz. Shit. És itt semmi nincs. Anyádom. Nem lehet szétcsapni azért. Nem lehet. Pedig azt telébe vágtam. Na, azt nem lehet. Aha, hogy ez máshogy véd. Ez is máshogy véd, meg ez is máshogy véd. Aha. Hát ez nem volt nehéz. Egyáltalán. Utána túlélted a csodákat, kirámolod alá, de az osztó húz neked 3 előnykártyát. Jó. 15 arany. Azt mondja, jó szerencse 15 arany. 25 arany. A lelekényítés után a csapdák mozdulatlan haladnak és épségben visszajutsz. Ennek a kártyának viszont tiéd mondja, jó. Sokkal ugyanaz a szabványduma, majd ezeket egyszerűbb léptetni. Azért ez a hang, ez nagyon durva. Minden lépés levesz az életből. Ördögi választás. Kedvelem ezt a démont, legalább olyan gyakran hazudik, mint igazat mond. Közepes démon jelenik meg előtted. Azért jöttem, hogy próbálnám tegyem az elődette hős válasz ellenfelet. Hamu, csonti, vagy még csonti. És mi különbség van ez és se között? Na, legyen ez. More skeletons for you to deal with. Intézendő franc tudja, mit van. Nem vagyok, te hatalmas hős, legyen, ahogy akarod. Csontik nem voltak nehézek az előbb, most kiderül. Elvileg ketten vannak. Aha. Jó nagy a helység. A kurva anyád, nem gondoltam, hogy elérem magam. Csat, hogy szétszállt a feje. Benne van egy kard a szemébe, menj már, hogy kés. Ennyi volt? Ennyi volt. Hát ez itt az elején még nem valami nehéz, de azért levertek rólam 10. Kicsit kiállt fel a démon, teljesíted a dobosság próbáját, tessék némi kincs, talán legközelebb, ha úton keresztül egymást, én magam öllek meg. Az osztó húznak a 3 előnykártyát. 3 élet, nem rossz, egy felszerelés, pajzs. Fling your opponent's challenges back in their faces. One of my cards. A small benefit. I will not be so graceful for long. Ez a hang, ezen vigyorgok mindig ezen a hülye csörgő hangon. Mint mindenkinek a nagymamájának van egy ilyen kis porcelántálka, vagy valami kis ilyen doboz, amiben mindig sütik vannak, meg különböző ilyen édesség, cukorkák. Ilyen nagymamik, meg nagypapik szeretnek nassolni.
Utazó ezermester. Megközelíted a boltot, elhaladsz mellette. És menjünk a boltba, üdvözöl a bölcs utazó, sok minden tartogató számodra, jó? If you were wondering why you've been collecting all that gold, you now gondoltam, hogy ez a lényegem. We're starting to get into the meat of the game now. The back and forth between resources and Tárgyvásárlás, tárgy eladás, ételvásárlás. Étel, ugye? Étel, bizony, arany, étel. Ételt veszek. 1 étel, 3 étel. Mennyi kell ebből? I'm sure you are grateful for that. Jó. Jó, vissza. Tárgy eladás, tárgy vásárlás, fejsze, pajzs. With practice and good timing, you can reflect ranged attacks. Visszavered a távolsági. Interesting choice. És honnan tudja, hogy mit adhatok el, bazd meg? Hú, ez így nagyon kell. What do you expect me to say? Congratulations? Fogalmam sincs meg ezek, bazd meg. Az a baj. Armor protects you from damage. Mondom, ezeket meg lehet venni. 10 aranyér. Azt sem látom, hogy mennyi se 27-et sebez. És nekem milyen fejszél van. Na jó. Tárgyaladás. 27-et sebez. Közepes védelem. Middle of the road in every way. Vissza. Now you can counter opponents if your timing is right. Állítás. Érték 3. Don't forget to counter. Defense must always be balanced by offense. Sebzés 32. Sebzés 25. A peasant's weapon, but effective nonetheless. Érték 3. És hogy lett? Vissza. Fú, ez kemény. Itt is volt egy buzogány, nem lehet arrébb tekerni, húzni az egészet. Itt egy pajzs. Itt is egy pajzs. Na jó, fogalmam sincs. Azt se tudom, mennyi lehet nálam. Itt a karakterem. Azt mondja, van egyszer ez a fejsze nála 25-ös sebzéssel. Van egy a 32-es sebzésű. És hogy bírom ezt kivenni, vagy belerakni, vagy... Felszerel, hogy ne szerelném fel. Hát ez a fejse az csak 25-öt sebez. Ez meg 27-et. Ezt a kettőt például el lehet adni, a buzogány meg 32-t. Na. Megy ez, mint az ágybaszarás. Könnyű páncél, közepes páncél. Ezt is felszerelem. Akkor azt mondja, pajzsok. Hát ez fogalmam sincs, hogy mi van. Ez mind ugyanaz. Akkor az nem is. Jó, ennyi. Távozzunk. Igen. Jó, itt abban is hagyom. Hát nem olyan bonyolult, azért rá lehet jönni, csak hát ugye most játszok vele először, úgyhogy ahhoz képest bár mondjuk eddig könnyű nagyon. Na, még az utolsó kártyát megcsinálom. A lépcső megé jó. Ez ugyanaz lesz. Használom a lépcsőt egyértelmű. Kalandod következő szintjére lépsz, ja. És akkor megint új izé.
Hát csak koponyabb bubit kell felkutatni. Na jó, akkor még egyet megcsinálok. Most ezt meg levett a kajából, és értem már a lényegeket. Bandita támadás, jó, még ezeket leverem, ha sikerül. És akkor utána ennek itt vége. Azt mondja, hogy banda csapat hirtelen megtámad, a hamó király nem örül, amiért az embereit ölöd. Az osztó húz neked egyszerűen, húzzál az. 3 köcsög. Jó. Hamu-kamu. Na lássuk. Aha, 2 majom. 3. Hoppá. 3 majom volt, valószínűleg. Tudom, benéztem. Na nézzük. Nem automatikus a védés. Nem automatikus a védés. Bocs, hogyha nagyon csattogok, de ez ilyen nagyon csattogós játék. Lehet, hogy a hangrögzítésnél lehet, hogy hangos lesz ez a kitkat. Jó, az szét lett csapva. Folytatás. Jó. Hoppá. Fölfordítottam. Amin elnagyolt személy leírása található, valamint felállja a jutalom egyenesen a hamu királytól, az osztó húz neked egy előnykártyát. És nem értem. Halott király csarnoka. És enélkül kiülne lejátszani. Then who would play at this game? 2 kopci. Na fasza, 4 kopci. Újjaj, nagy siker, bukás. Na melyik legyen? Ó, és 2-szer megkeveri, szerintem ez. Ha. Megpróbálod meglepni őket, hirtelen beveted magad a sűrűjébe, és végzel egyel, mire egyáltalán reagálni tudnának. Igen, most itt mit kell csinálni? Válasz egy eldobandó szörnyet. Ez mi ez, hogy a csík van ott a tetején? No, nem tudom, fogalmam sincs, ez mi volt most. Nem rossz, de hát itt az elején még eléggé könnyű. De mondjuk irányításban mondjuk van egy furcsaság, megmondom őszintén nektek, hogy most az oké, hogy mennyien vannak ezek? 2. Most az oké, hogy ez lök, és ez meg csak védi. De nem automatikus, ahogy látom. Csat. Érdekes, na ezt meg kell szokni még, ez biztos. Köszönjük a lehetőséget, 3 előnykártya, felszerelés, közepes páncél, az már van egy. Nem, 5 élet. Nem tudom, a tárgyak is elhasználódnak amúgy? 5 étel. Élet. One of my food cards. Well done. And good luck to you. Jó, tovább menjek, mennyire járok. Azt mondja, hogy 43 perc. Na jó, még egyet megcsinálok, hát ha szétkalapálnak. Utazó mágus. Ez ki a görcs. Jó, mert egy idő után ugyanazok a dumák vannak, nem is írt ki semmi. Azt mondja, a mágusok csak bizonyos tárgyakat árulnak, amiket távoli vidékeken szereznek, az áraik ugyan magasak, de így sokan fizetnek bármiért, ami felkeltő figyelmüket. Igen, sokat fizetnek bármiért. Most megint boltba menjek? Kell lehet adni, amit akartam. Pardon, mert elvileg van ruha is, meg izé. Kihagy, ez a kihagy. Ezt miért animálták így be? Nem is értem. Miért nem csak a kártya? Na mindegy. Tárgyalodás, igen, ez kell nekem. Közepes páncél. A páncélok használódnak? Amúgy. Ezt meg kellene nézni az ível. Aha.
Nézzük csak, ezt mondjuk el lehet adni. Ez a 32-es, jó. A ruhával látod, több van. Van itt egy könnyű páncél, fasznak nem kell. Meg egy közepes páncél. De hol írja, hogy mi? Hogy nincs, ennyire nincs megcsinálva, hogy most mennyi van még elő benne, meg ilyen hülyeségek? Jó, hát van mit adni. 2 pajzsot. Jó, akkor azt fogom csinálni. Egy tárgyaladás. Azt mondja, védelem közepes. Nem, a balta nem kell. Are you a woodsman turned warrior now? Eladom. Eladnám. Mi van? Azért. Ez a 20, ezt is eladom. Perfect for bludgeoning the undead. Igen, tökéletes védőhajtók agyonverésért, csak van belőle. Nem mint olyan kurvára kéne az arany. Van még pajzsom, mik ezek? Ez mi? Aha. Ja. Ez 4-et ér. És ez is. Hát ez szerintem tök mindegy, hogy melyiket adom el. És itt van 2 közepes páncél, az se kell. Állja vissza. És azok a pirosra jelöli, ami nálam van éppen. Védelem közepes 8. Hát itt ez tök el van nagyon, ez itt csak ennyi. Akkor ezeket eladtam, jó. Akkor buzomány, pajzs, oké. Jó, vissza. És akkor tárgyvásárlás. Mi ez? Alkémiai ezüst. És ez hogy? Boszorkány pongyolája. 33 ér, nincs is annyi aranyom. Hülye vagy. Ez hülyeség. Sárkány gyűrű megvásárlása 33 ér. Nem sok esély van. Azt mondja, a fosztogatós sapkája megvásárlása 40 ér, ezt most sem bírom benne. Na, átkos legyen, vagy gyűrűs? The key to success is specialization. The more specific the intention, the more channeled the power, and the more dramatic is the result. Az összes sárkány ereje fel van szerelve, plusz 50 maximális életerő pontot, és minden harc kezdetén teljes életerőt kapsz. Eddig ez nem rossz, megnézzük azért ezt is. It's not enough that you kill them, you'll curse them too. Nem elég, hogy megölöd őket, még el is átkozod. Minden csapás átkozd lassítva, és gyengítve az ellenfeledet. Na melyik legyen? Ez vagy az? Nem tudok dönteni, fogalmam sincs. Szóval nyom 2-est, hogy minden egyes sikeres csapásnál gyorsabban támadhass, minél hosszabb támadásolatot, annál erősebb a reakció. Jó, hát ez kínainak tűnt. Nem elegendő az arany, amúgy sem a 39. Jó, én azt mondom, hogy ez a nyerő. Nem, legyen fasz. Nem, ez a gyűrű. Ez. Ez tetszik, mert ez erőt is ad. Jó. Jó, ennyi. Ki vagyok fullva, egy aranyom van. Oké. Étel már nem is jut. 6 érja. Ételem mennyi van még? 27. Jó, hogy vásároltam belőle a múltkor. Jó. Elhagyom a boltot, igen. Jó, lehet, hogy még egyet gyorsan lenyomok, akkor majdnem egy órás lesz a videó. Nem rossz játék, érdekes. Szokni kell, figyelni kell, tény. Megtámadtak, ismét egy megrészít támadás. Mondom, újabb utazásaidon. Ez a D betű, ez nagyon gáz. Ez a betűtípus. Csupán nem az örgés ez mögött, tehát hogy ezért az ugyanaz a szabvány duma. Csak ketten.
Uff. Eléggé sötét valami. Azért. Úgy távolba a hajó. Nekem már 2 majom. Kardokkal vagy meg. Oh, de jó! Tetszik a grafika. Hoppá, ezt most elbasszom. Azt a kurva. Igen, elég pancser voltam. Nem szabad csak, hát ezt még ki kell tapasztalni. Jó, és akkor csak egy kártya maradt, elvileg az a majom arcú, nem? Oda lopogodsz, megölöd őket. Meg hát, mint a szart. Jajjaj. 3 siker, 1 bukta. Na, szerintetek? És pont a buktát húzom, rohadják ki. És ilyenkor kirabolnak csumára, vagy ilyenkor mi van? Jó, még ezt megcsinálom. Ez már viszont a majom arc lesz szerintem. Csonti Bobby. The undead. Of all the players in the game, these are the most dangerous in the world. Yet in no natural form. A wrongness. Remélem most ezzel kilódni fogok. Bassza meg. Csonti Monti. Régen a Golden Axe-ot mennyit toltam. Nem tudom, ki mennyire régi volt gamer. Régen a Golden Axe-ba kurvára tetszettek a csontványok. Nem tudom, miért nem lehet egy ilyen modern Golden Axe-ot összehozni. Ilyen 3D-szerű. Aha, hát ezt már meg se ütem. Anyád is lövöldöd. Érdekes. Oh. Na, bazd meg. Ezek meghalnak valahol? Jó van meg. Fú. Az a fej. Milyen feje van? Mint valami megvan a hobbi bérletem. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs. And even I cannot say what will come. Now our wait becomes more interesting. Will the tools you've earned suffice to address the challenges I pose? That is the question. Most ezt mind el kell nyomnom? Thank you for your support. Buzogány, buzogány, de jó. Or one of them. Pedig úgy néz ki, hogy minden. A sütike helyből időgyógyítás, goblinok. A Guber álló sapkája. Ördögi fogadás. D-betűvel nem vagyok kibékülve. Jutalom ad a halott király csarnokának felfedezéséért. Kincses lába. Csontváz Bubim legyőzéséért következő új kártyákat kapom. Olvasztó tégely, hamu királynő, segítőkész pap, sivatagi vihar. És nézzük az utolsót. Csontváz Bubim legyőzéséért mindig visszaverés sisakja. Elemésztő szégyen, angyalszárny, fagykarom. Yes. Shall we deal again? Osszál újra? Nem, köszönöm, nem kérem. Jó, kilépés. Jó, nem, várjál. Meg mert kilépek. I will be here when you return.
Wow, micsoda mágus kártyás. Na jó, jó van srácok, ennyit erről. Ez egy bevezetésnek, meg ugye az elejének, hogy ki látta. Nem ígérek belőle többet, mert nem tudom, hogy mennyire lesz nehéz. Nem annyira játszható ez gameplaybe szerintem, úgy érzem legalábbis. Na, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, ha meg nem, akkor nyomjatok nyugodtan egy dislike-ot. További kellemes napot mindenkinek, sziasztok!